Szép jó napot kívánok mindenkinek! Először is szeretném megköszönni, hogy itt lehetek önökkel. Veletek egy felemelő érzés, és nagyon hálás vagyok érte. Megalakítottunk egy civil szervezetet Felvidéken, Magyar Tanács néven, amelynek július 13-án lesz az alakulóülése, és a fő célja a felvidéki autonómia kiharcolása. Én titkon bízom abban, hogy ezt nem fogjuk elérni, abból a szempontból, hogy Szlovákia önkéntesen csatlakozik Magyarországhoz, a Szentkorn alá, és akkor már nem lesz szükség autonómiára. Köszönöm. Én hiszem azt, hogy józan ésszel és tiszta szívvel elgondolkodunk azon, hogy mi történt velünk az elmúlt 100 vagy 1000 évben, hogy milyen paradoxonokra épül a mai rendszer. Hogy lósebességgel vágtatunk a szakadékba és az elpusztulásba, hisz versenyalapon társadalmat szervezni nem lehetséges. Nem hiszem, hogy ezt bárki ne értené meg, ha világosan, tiszta szavakkal el van magyarázva, hogy az individualizmus előtérbe helyezése a társadalom pusztulásához fog vezetni. És ezt valakinek valaki elmondja tiszta szívvel, józan ésszel, nem tudom elképzelni, ne értse meg. És én ebbe bízom, és én ezért küzdök, és ezért szeretnék dolgozni Felvidéken, hogy ez létrejön újra is Szentkorn alá, olyan jogrend alá, amely Istentől származik, és isteni erkölcsre épül, egy ilyen jogrend alá épüljön át újra a társadalmunk és egész Kárpát-medence, és Kárpát-medencéből pedig induljon ki egy új világrend az egész világba, hogy újra békesség és isteni erkölcs helyreálljon. Köszönöm szépen!